Brüsszel úgy gondolja, hogy Trianont meg kéne ünnepelnünk. Juncker azt mondta, hogy Erdély Romániához való csatolása egy közös nagy európai ünnep. Szerintünk meg nem így van. Én Gellért vagyok, ez itt a Lécfalva. Nézzük csak meg, hogy pontosan mit is gondol Juncker Magyarország és Románia közös történelméről. Hermannstadt et le Luxembourg une vieille histoire. Parce que contrairement à ce que prétendent les historiens allemands, ceux qui ont peuplé la Transylvanie n'étaient pas les Saxons mais les Luxembourgeois. Erdélyt a luxemburgiak népesítették be? A luxemburgiak? Hát ilyen nép nem is létezik. Mondjuk mi azt hittük, hogy a románok, vagy a dákok. De legyünk komolyak. Mindannyian tudjuk, hogy Erdélyt a Magyar Királyság szervezte meg, és a magyarok népesítették be. De Juncker, a honi baloldal és a románok kedvéért tekintsük át röviden Erdély történelmét. 1003-ban Erdély a Magyar Királyság részévé vált, és a területet az erdélyi vajda irányította. A 13. században alakultak ki Erdély fő népcsoportjainak az elkülönítése. Így megtalálhatóak voltak a magyarok, a szászok és a románok, akiket akkoriban vlachoknak vagy oláoknak hívtak. A mohácsi csata után Erdély különálló államként működött egészen az 1867-es kiegyezésig. Az erdélyi fejedelemség akkor ismét Magyarország részévé vált. Székelyföldön a székelyek, a királyi városokban, mint például Kolozsvárott, Temesvárott, Nagyváradon, Gyulafehérváron vagy Szatmárnémetin magyarok éltek. Román parasztoknak, de főleg luxemburgiaknak nyoma se volt. Bizonyára ti is föltettétek magatoknak azt a kérdést, hogy mit is ünnepel Románia december 1-jén. Röviden, a rablást, a megszállást és az árulást. Az első világháborúban a központi hatalmak barátainak tekintett Románia, tehát Magyarország barátja, az Antant hatalmak oldalán szállt be a háborúba. Mivel Franciaország és Anglia részéről ígéretet kapott Erdély megszerzésére. 1916-ban román csapatok törtek be Erdélybe, az osztrák-magyar erők csak német segítséggel tudták kiverni onnan. 1918 nyarán aláírták a bukaresti békét, amelyben Románia elismerte az első világháborús vereségét. Közben itthon is zajlottak az események, és 1918. októberére az osztrák-magyar monarchia katonailag összeomlott. Magyarország az őszirózsás forradalom nyomán kikiáltotta a függetlenségét. Ezzel egy időben a Román Királyság csapatai újra hadat üzenve megkezdték Erdély, majd a Partium és a Tiszántúl megszállását. 1918. december 1-jén tartott gyulafehérvári román nagygyűlés kimondta Erdély egyesülését Romániával, amit az 1920-ban megkötött trianoni béke szentesített. A Károlyi rezsim ezzel szemben a magyar sereget szélnek eresztette, így a székely hadosztályon kívül senki nem vette fel a harcot a megszálló román erőkkel. Mivel itthon kitört a forradalom, a baloldal került hatalomra, katonákat szélnek eresztették, tehát így Erdély elesett. Senki nem védte meg Magyarország tartományát a betörő román csapatoktól. Ezt ünneplik a románok december 1-jén. De azt javaslom, a történelmi lecke után nézzük tovább Juncker videóját. Tout ce qui est propre à la Roumanie n'est pas étranger. Minden, ami Romániában helyes, az nem idegen az Európai Unióban? Jó kérdés. Nézzük csak meg. Et donc ce jour-là, nous fêterons ensemble un grand moment de l'histoire roumaine et un grand moment de l'histoire. Tehát a történelmi Magyarország feldarabolása, magyarok millióinak az elüzése, ezrek meggyilkolása európai történelmi pillanatok közé tartozik? Hát köszönjük szépen! A 100 éves Romániának, a 63 éves Junckernek és az alig fél évszázados Európai Uniónak az 1000 éves Magyarországról csak azt tudjuk üzenni, hogy lehet, hogy eljönnek még Erdélybe a magyar idők, legutóbb így nézett ez ki.